Ez itt egy Elantódia 2 videó lesz. Megy a játék. Mert eléggé jól felszerelkeztünk a kocsira. Szerintem. Nem soká beérek a másik kocsihoz. Kifogyik a töltény. Kifogyott. Hol leesett? Kocsi eléről az valami. Még most biztos nem érünk be, de lehet. Na, szerintem nem fog beérni. Elég a kocsi. Mindjárt üresnek. Mondtam. Hát, kicsit ronga a policia kocsi. Tovább mentem, mint voltam. Ez a videó. Veszünk valamit, mit vegyünk egy ilyet, és akkor tele is van. Nézzünk egy videót, azt kapunk pénzt. Jó, még tudunk venni valamit, mert vettem olyat, vegyünk kereket, és akkor az is tud lesz. Már eléggé jól lesz a kocsi az előzőhöz képest. Lehet tovább jutunk mostan. Megtartja magát a kocsi. Jöjj. Mikor mondjuk kiírját, hogy avessem, akkor el kell engedni a szerintem nyomok. Mert akkor nyomban megy el a benzin. Lehet tovább jutok. Reméljük. Hát... Az a zombi. Na nézzük, hogy tovább jutok-e vagy nem. Nem biztos az. De reméljük. Nem tudom tovább. Sőt, előrébb is vagyok. Menjünk-e valahogy? Mi szerezünk pénzt, és azért megveszem, aztán nem tudom mi annak a neve.
Majd lehet, amikor még csinálok élő videót, csak most nem tudom. Nem tudok. Lehetne ennek a videónak, és hogyha most kigyűjtöm azt a kocsit, lehet, hogy vége lesz, lehet, hogy hamarabb is, hogy már most nem biztos, hogy ki tudom gyűjteni. Ez sok idő amúgy. Azt hiszem, ez mondjuk a harmadik vagy negyedik kocsi, nem tudom. De már majd 10 napja megvan nekem ez a játék. Ma vittem el eddig. Túl volt a zombie a kocsimon. Most jutok túl, de nem baj, legalább megvan ez a pénz. Ugyanoda eljutok. Nem tudom. Nem baj, legalább tudjuk menni. Meg még tudunk ilyet venni. Hát még ilyet is. És akkor a pénzünk, és még megvenni a puskát, ezt a nitrót, meg puskát, nitrót, meg benzint kell venni. És talán be is érünk. De most még nem. Úgy érdekesít itt a hajam. Meg kicsivel jobb. Lehet, hogy tovább megyünk, mert most vettünk nitrót is, vettünk bele azt a másodikat, nem tudom annak mi a neve. Meg még vettünk bele. Nem tudom már mit. Nitrót, azt hiszem. Vettünk, ugye? Igen. Olyan szépen lehet a postom a fejétől. Például a kerekemen. Azt hiszem tegnap úgy volt, hogy mentem el vala kocsival, és akkor csak a fele kocsi maradt meg, vagyis az eleje csak, ahol ül az ember, csak addig maradt meg. És még úgy is ment a kocsi, nem hittem el. Vagy megy. Akkor minden puskát vettünk még. Na akkor most vegyünk puskát, jó, akkor itt nem tele van. Belépünk, akkor vegyünk ilyet. Jó, akkor ennek is ilyet veszünk, és utána meg veszünk benzint. Annyi pénzt gyűjtünk. Talán be fogunk érni, úgyhogy ebbe még beviszem a kocsiig, úgyhogy ebbe a videóba, úgyhogy utána már elköszönök és megyek. Megtartja magát sem. Megállítottam egy percre amúgy a videót. Lehet tovább jutunk, de az biztos, hogy nem fogunk beérni. Mert még kell az elsőbe is úgy értem be, hogy egy nitró hiányzott csak. Úgyhogy most így biztos, és ez még hosszabb, mint az első. Az elsőnél hosszabb. És itt, ott van az a második benzin valami, meg a kocsi között, az hosszabb, mint az elsőnél. Tehát ez nem ebbe a játszmába, hanem a legelső kocsinál. Ez már a negyedik vagy a harmadik kocsi, azt hiszem.
harmadik vagy a negyedik, nem tudom. Nem jutunk tovább. De odaértünk, majd egy kicsit még előrébb. Nem pont be. Kásnak hagyjunk benzint. Alig van. Na, még megszerzünk a benzint is. Mindent megszerzünk. Nem, inkább megállítjuk. Ja, nem restart, hanem belögre. Nézzünk videókat és így kapunk pénzt. Csak majd egyet nézek. Jaj, most nekem is akarják, mert addig nem lehet kilépni. Ki lehet? Nem. Jaj. Az pedig van, hogy 5 perc, mint azt ne játszom. Két mindenről le így megcsinálom ezt a... Ki lehet lépni? Nem lépnek már ki. Végre. Nem tudom, még itt nézek akkor. Csak ne legyen az most én még ezt lejátszom, nem tudom átvinni most így per pillanat, hanem majd most ezt átviszem videó nélkül, most becsinálom ezt a pályát, vagy nem a pályát, hanem ezt a mátrat, amit most játszok, de nem fogom azt levideózni, mert csak 15 percet lehet, és már 14-nél járunk, úgyhogy ezt nem tudom bevinni. Úgyhogy azt meg kell csinálni videó nélkül vagy külön videóba ezt felrakom, utána meg még elkezdem a másik videót, és ebbe az lesz benne. Úgy kezdünk. Vagy kezdek.
Szerintem itt vége is lesz mindjárt a videónak. Mert már túl is haladtuk a 15 percet, na. Sziasztok, a következőben meg lesz. Nem biztos, hogy felrakja. Aj, fontottük.